Zsolt, egy pár szót az estéről, hogy mégis miért jöttünk ide össze, légy szíves. Köszönöm. Nos, hölgyeim és uraim, a felejthetetlen 2006. szeptember 3-ai videók után, Majdnem 11, de kemény volt. nem most volt, Fiatal után vége. Szabadon. akkor az ünnepeltés. Szóval, tehát az akkori ünnepelt, azaz Lakner Tamás született Szalkai Etelp 1963. Ilona! 08.02-én. Igen. Te is olyan, minden gondolkodnál. Jól csinálod. Megint csak az ő bulián vagyunk. 2007. 03. 10. 10. Mert akkor van a szünnepje. Ma 32. Legyen a faszomba. Ne vegyük buliban meg. A jelenlevőkre egy pár szót, légy szíves. A jelenlevők között üdvözletjük Fred Astaire. táncos lábú Mester Attilát, aki régebben a nagymúltú Colosseum és E-Group sorait is koptatta felejthetetlen táncodásával. Nézzünk be a tánctérre. Mit szól Zsolti? Gyerünk! Mutasd! Ibiza a legnagyobb hely! És most egy kis 1000 éve akartam. Köszönöm. bepillantást nyerhetünk